Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Hiába van nagyon szép idő, és hiába üdvözöllek benneteket boldogan, mi azért itt kicsit fázunk és fúj a szél. De cserébe olyan vendéget hoztunk ma magunkkal egy különleges autóval, aki azért picivel több Európa-bajnokságot nyert, mint én, sőt volt olimpián ezüstérmes és bronzérmes is, és annyi magyar bajnoki címe van, hogy addig én azt hiszem számolni se tudok. Kicsit közelebb van hozzá a víz, mint a versenypálya, de itt van velünk Cseh Laci, akit nagyon örülünk, hogy itt van velünk, és hozott nekünk egy Seat Leon Cuprát, hiszen a Seat támogatása által ezzel az új sportmodellel járhat. Laci, ugyan mi ismerjük ezt az autót, de a nézőknek legalább kérlek mutasd be egy kicsit, hogy milyen, amikor ezzel kell járni. Lóerő? Igen, hát igazából a legfontosabb tulajdonságai 300 lóerő, összkerékhajtás, és hát nagyon sportos megjelenés, mind kívül, mind belül. Nagyon tetszik nekem a matrica, amit a műsoron kívül egy kicsit meg is szurkáltam, de nem érdekes. 300 lóerővel járni azért az nem könnyű dolog, legalábbis mi autóversenyzők azért azt szoktuk mondani, hogy ahhoz már kell balls, meg minden egyéb. Igen. Miért választottad ezt az autót? Hát igazából úgy éreztem, hogy ez az autó állhat legközelebb hozzám. Kinézetben is egy picivel jobb, mint mondjuk egy Leon FR, és hát azért a lóerő is azért az mégiscsak több. Igazából hova kellhet ilyen lóerő a hétköznapokban, maximum egy előzéshez, vagy a autópályán ugye a felmenetelnél a besoroláshoz. Nagyon másnál azért nem nagyon lehet kihasználni. A 4 kerékhajtás fontos, azt szereted egyébként? Nagyon szeretem, volt már előtte is Cuprám, és az első, az csak első kerekes volt, és oda már nagyon sok volt a lóerő. Tehát azért ennyi lóerőhöz már minimum egy összkerék szerintem, ami jár. Ugye most két autóversenyző fogja használni az autódat, nem tudom mennyire nyugodt, mennyi ideig tartott a Seatnak, míg erre rábeszélt, hogy ki kéne hozni ide a ringre, azt hagyni kéne, hogy ezek itt szétcsapkodják? Az autót nagyon közel érzem magamhoz, de teret engedek a profiknak is. Nézzük meg, hogy ők mit tudnak kihozni belőle. Hát, én is tanulok valami trükköt. Szeretem, mikor ilyen profi nyilatkozik valaki. Látszik, hogy kellett már egy párszor beszélned kamerában. János, mit várunk a járműtől? Hát főleg azért, mert összkerekes, biztos jó lesz rajta. Hát amúgy pedig ugye ez a hot hatchek közül ugye a legdurvábbak közé való, úgyhogy érdekes lesz. Nem tudom, mert hideg is van, meg nem mondhatod, hát rövid nadrág nyár, nincs hideg. Ő neki nincs. Szerintem jót fog menni, én bízok benne. Csabi, egy mondatban, hot hatch de kombi, zavar ez bennünket? Majd kiderül, talán nem. Talán nem igazán, de ugye Golf R-rel mentünk már, ha jól rémlik. Az is összkerék, az is 300 lóerő, az nem volt kombi, de... Hát meg azért volt itt az i30N, volt itt Type-R. Igen, csak az összkerékhajtás miatt gondoltam, hogy esetleg ahhoz tudnánk hasonlítani. Hát szerintem egy fókuszerestől fókuszeres esetleg. Fókuszeres, hát azért a fókuszeres szerintem az egy kicsit gyorsabb. De viszont közvetlen mögötte kéne lenni. A Golf R szerintem, mert hát az elvileg nagyon hasonló autó, ahhoz kéne hasonlítani. Cégcsoporton belül. Igen. Játsszuk le, hogy ki kezd, aztán meglátjuk. Nem megy ez, tehát hogy hiába edzünk, éjszakákat töltünk ezzel, hogy edzünk. Hát, majd még gyakorlunk. Na mindegy, Porsche-val jobban mész. Hogy gondolod? Megyek én. Mész te első? Jó, hajrá. Szóval, igen, hot hatch mondjuk. Esetleg megmutogatod neki, hogy hogy kapcsolja? Ja, persze. Nem látott még sose ilyet, de mennyi segíts neki. Ja. Igazából csak, hogy kukla módba ragd át a verdát. Majd ha egyszer megjön a képernyő. Igen. Arra várni kell, még feláll a rendszer. De a légfrissítő nem zavar, azt kivehetjük onnan. Ja, igen. Meg az már szerintem nem is működik. Annyi, hogy ott van oldalt a Cupra jel, és ott, ja, az most Cuprán van. Igen, csak a kipörgétgátlót is akkor. Ja, az ott meg lehet nyomni. És kész. Ja, jó. Jó. Egy 50 alatt vannak a komoly kocsik, az most már az 53. hely
az 50-0. Tehát most már annyira sok autó van azon belül is, meg hát ez a 48, az most annyira túltöltődött, hogy szinte századokon... Most már inkább 49 alatt vannak a igen, századokon múlnak eredmények, elképesztő. Jel vissza hozzánk. Mondjuk annó volt egy S3 MTM, Igen. 49.1. Nem lehetett érezni, hogy egy kihegyezett motorról van szó. Szerintem még nem is vezettem ennyire ortolós autót itt, ami nagyon furcsa, hogy egy ilyen elvileg sportkocsit volt. Azt sem dicsértétek halálra, emlékszem. Tehát, hogy ott azt hiszem azt fogalmaztuk meg, hogy ez a tuning az nem segített, sőt. Igen? Én már az autóra sem emlékszem. Rontott rajta, a régi gömbölyű. Igen. Tuning verzió. Sikerül? Egy negyed óra alatt fölinstalálta a járművet, és akkor megnézzük, hogy mit tud vele. Szereted, hogy kombi, azt külön választottad egyébként? Nekem jobban tetszik, mint a sima. Igen, meg hát egy picit tényleg így jobban tudok belepakolni, megyek horgászni, vagy csomagot kell szállítani, akkor azért egy kicsit kényelmesebb. Az a hobbi, amikor éppen nem, ahol legyen köze a vízhez, azt igen. Hát, hogyha van egy kis szabadidőm, akkor szívesen elmegyek horgászni. Kikapcsol, hogy pihensz. Igen. Nem csodálom ennyi edzésből. Na, Jánosunk oda csapott. Úgy mondanám, hogy porzik mögötte az út még a múlt hétvégi rallycross maradvány után. Azért az sokat nem segít rajtunk. Takarították a pályát egyébként, de hát a rajtnál láttam, hogy még azért por rajta van. De szépen mozog a jármű. Ebben a kellemes, ködös Albionból alig látom nagyjából a másik oldalon, de... Egyenesbe halad. És viszonylag agresszíven átjut a sikánon is. Nagyon jó lett a futóműve, mert egyáltalán nem dülöngél. Igen. Nagyon komoly. Nagyon komoly, meghallgatjuk. 51, 073. Akkor mondjuk kicsit koszos a pálya. Igen, akkor ott még valami nem stimmel. Nagyon sok. Pedig az autó alig billeget, meg alig Igen. mozgott, ugye az egyébként jól nézett ki. De Hát ahogy ez- nézem, az kigyorsításra helyezte a hangsúlyt, a kanyarsebesség nem volt túl magas. Tájékoztass bennünket, János, mert kicsit gyengére sikerült az időeredmény. Mik az indokok? Hát picit mozog a gumin, ugye nem a optimális gumi van most rajta. Amúgy szerintem tök jól mozog, meg erős, nagyon jól ment el a rajtból. Az első megmozdulás az rossz volt, de utána nagyon Azért jól. egy kicsit betorpant, és utána utána, indult el a igen. szlátom. 51-0, és azért hát 48-at várnánk tőle, vagy 49-et Hát szerintem most nagyon nincs tapadás se Igen? ezen a pályán most így. Tehát, hogy így... De amúgy Azt láttuk, egy jól csomó helyen kezelhető. húzza a port. Aha, jól kezelhető, de most valahogy nem tapad úgy a pálya, úgyhogy... Csabi, nézzük meg, mit tudsz kihozni belőle. Jól hangzik. Nekem belülről nem volt rossz érzés vele menni. Látványra is látványos volt, meg jól nézték ki, meg pontos volt. Ettől függetlenül, amikor meghallgatjuk az eredményt, annak nem örültünk annyira. Ha, jó ez a hang. Ez mi volt ez a viogás? Miből jött? Most, hogy látod, hogy mások száguldoznak az autóddal, Ja. még mindig nyugodt vagy, azt látom az arcodon. De abszolút nyugodt vagyok, azért vagyok nyugtalan, hogy kicsit jobb időt várok én is. Tehát, hogy És ezzel mindannyian itt így vagyunk. így van. Tehát ez egy fontos szempont. Nem tehetjük meg, hogy rosszat menjen, nem? Így van. Hogy fognak rád nézni az uszodába utána? Hát igen. Ugye most már ez egy önálló almárka lett. Igen. Ezek szerint majd neked is lesz egy csak kuprád? Igen, remélhetőleg lesz. Ugye tehát, hogy most már külön márka lett, és az első az egy Ateca lesz, Ateca alapokon. Kíváncsi vagyok azért, hogy az is úgy. Azért az mit egy tud egyterű, az menni fog a személyi image-edhez? Hát figyelj, azért tehát az ilyen egyterűek, jeepesebb, terepjárósabb kinézet azért nem áll az se távol. Így azért a kombi azért nehéz szívvel tudok elengedni egy ilyen jó formájú autót. Úgyhogy majd Tessék, meglátjuk. nem kell mindig hot hatch, hanem kombi, nem tetszik neki. Én is szeretem. Csabi pedig mindent megtesz azért, hogy jól menjen. Igen, nagyon sok helyen porzik az út mögöttetek. Ezt azért sajnos. Hát itt ugye rallycross verseny volt a Igen. hétvégén. Igen.
Amúgy tök jó. Ez jó, igen, a kifordulás meg a kigyorsítás az Ott is kemény polos. volt. Igen. Finish. 50 másodperc. 6:21. Na, az konkrétan ezredre ugyanaz, mint a Seat Leon 1.4 TSI, csak hogy márkánál maradjunk. Sima RCZ, a Macynek az 1002-es, ami ugye 1006-os házversenyautója, Countryman GCV, Infiniti M35, én még ennél is jobbat várnék tőle, úgyhogy azt kell mondanom neki, hogy vissza kéne majd hoznia szerintem egy későbbi időpontban. Nyári gumi. Vagy esetleg, ha megkapja az új autóját, akkor azt vegyük el tőle, mit szólsz? Hát de az más lesz, ugye az egy megemel. Hát de nem baj. Mindenképpen én azt gondolom, hogy ezt nem lehet ennyibe hagyni. Tehát te is azt érzed, hogy jössz Én úgy még? érzem, igen, hogy mind a pálya állapota, az időjárás, lehet, hogy egy kicsit még be kell járatni jobban az autót is, hogy Szeretnék ne lustuljon hozzá, el. nagyon szépen nyilatkozik. Úgyhogy mindenképpen azért szeretnék ennél jobb köridőt. 50,621, ami ezredre megegyezik egy 1.4 TSI Leonnal, hogy márkánál maradjunk. Azok nagyon jó motorok egyébként. Ennyi, igen. De Ez Laci, már most sok lesz, ez már sok lesz, már bocsánat, de tényleg jó autó. De nem, egyébként nincs tapadás, tehát a autó mellett szóljon idézőjelbe, hogy sajnos úgy tűnik, most messze nincs olyan tapadásunk, mint szokott lenni, ami nem jó jel, de tény. Mert egyébként ereje az van, bőven, azzal nincsen baj. Ami nekem meglepő volt, hogy az összkerékhajtás ellenére nekem kicsit az eleje többet dolgozott, mint szerettem volna, és a hátulját alig érezni. Ebből a kanyarba pedig a célra ráfordítóból egész szépen tudták kimenni, nekem ilyen picit De féltek. akkor is az eleje inkább egy picit leheletnyit inkább alulkormányzott volt, mint túl. A gumiválasztás segít rajta túl sokat, ez tény, ugye ezt láttuk már más márkánál is, hogy az elég nagy különbség tud lenni a gumik között, de ennél többet kéne tudni, ennél sokkal többet kéne tudni. Most, hogy Lacit elengedtük, akkor át is térhetünk a másik autónkra, ami egy nézői autó, és ami ugyanaz Asztavának tűnik, de megtudtam a tulajdonostól, hogy ez egy Yugo. In the 8,000 mile one lap of America rally, the same dependable Yugo you rely on every day beat 40 competitors. Yugo, the toughest, most dependable cars a little money can buy. Nem természetesen, de nem a széria motor van benne, hanem egy Fiat, ami hivatalosan 68 lóerő, 4 tárcsafék van rajta, 10 centivel lejjebb ül, és Toyota 10 centivel? Azt mondta, igen, tetőnél mérve 10 centivel ültették le. Én nem tudom, hogy ez hogy lehet. 10 centivel? Igen. Az 10 centi neked. Jó. Ezt mondta, hát én csak Jó, azt mondom, amit ő mondott. persze. Higgyük el, az 1 centit, azt Húzza az nézd alját. meg, hogy rá van ültetve azért a kerekre okosba. Oké, jó. És Toyota belseje van, még ezt is megtudtam tőle. Tudom, ilyenkor fölösleges megkérdezem, mit vártok, de legalább, mert úgyse fogtok Én válaszolni. azt, hogy még sok néző hoz ilyen autót, mert Csabi ilyenkor mindig mint akinek a fogát húzzák. Na, mondtam, hogy nem lehet bunkó. Nem, ez nem. Nem mondtam, de Nem is mondtam. mondok semmit. Nem mondtam. De inkább, tessék, egy jó Yugo. Jó Yugo. Eddig azt tudta, hogy létezik az a Nagyon sok márka. amerikai De filmben. egyébként annó még ugye ez a Yugo, azt hiszem azért, mert Jugoszláviában gyártották annó. You good you? Ugye? Ő nagyon tud. Nagyon, ez is ilyen, szerintem mikor ilyen 80-as évek? 91-es a kocsi. 91-es. De egyébként 80-as évektől A van. gumi a 80-as évek. Ja, Jó igen, lesz ez a Nankang. Nankang gumi, ez valószínűleg sokat dob a latba Meg nagyon majd. komoly okos lámpa van rajta, viszont amikor beindították és beálltak vele, ilyen hangja van, úgyhogy majd csak odafigyelni. Jó, Egyébként ezek jó. szoktak néha olyan meglepő időt menni. Igen. könnyű. Nagy a dumátok, aztán majd csak csodálkozunk, amikor oda csapérlánsz átnak. Na lássuk, Ő akar menni, látom rajta. Szívesen. be van feszülve. Legalább Hát túl tessék, leszek ebben rajta, nyerés. megyek. A Fidesz. És oldalt rajta van a Yugo, és megkérdeztem a tulajt, hogy is elől miért tettétek rá az asztala. És mondta, hogy szerelem. Ez kell rá. Ez így a adatrögzítőt egy kicsit zavarja szerintem, meg a felvétel. Komolyabb társaság van egyébként, van 1.5-ös verzió, majd azt is hozzák, mindenféléjük van. Úgyhogy ez is egy olyan klub, akik hát bíznak bennetek és szeretnék kipróbálni az autójukat a pályán. Amit mindenkinek ajánlunk, nyugodtan küldjétek csak, mert látjátok, hogy mindenfélével tudunk jobbnál jobb időket menni. Feltéve, hogy olyan a pálya állapota. Szerintem ne az 50-es időket nézegesd. Látom, hogy jársz a támházatban. Én még bízom benne, hogy a Seat fog csodálkozni. Na figyeld most. Ásvezérmű tengely, bocsássál meg!
Még keresi a fokozatokat. 5 gangos váltó, eredetileg 4-es volt, az is fel van pukkantva 5-ösre. Figyelj, vigyorogod már valami. Vigyorog, mosolyog, hát figyelj, lesz itt baj. Jól áll neki. És az van, hogy ide látom, hogy középen, tehát a kamerában semmit nem fogunk látni, mert középen a illatosítókból olyan mennyiség lifeg, nagyon vicces. De jó illata van, és jól néz ki a pályán egyelőre. 68 lóerő. Mi lehetett, ami ennek megfelelt? Van valami emléked? Az edzőautó az 1002-es, de arra is azt mondták az ATV-k, 1006-os volt. Igen, hogy az is 100 ló az volt. volt és 1002-es. Tényleg a Vinyusé 106, a másik lada meg 56. Figyelj, ha 1 percen belül jön, akkor az már nagyon jó. Azt mondod? Hát, igen. Azt gondolom, hogy ott eléggé nagy a szórás. A Q-re volt egy jó 104. A nem túl régi Q-ra. Az 1.4-es Volkswagen Polon olajat öntöttünk itt a pályán, arra emlékszem? Az 58 fél. Hát, vannak itt mindenféle dolgok. Igen, hát nem sietnak, hát hogy azt nem mondhatjuk, hogy olyan őrült tempót diktálna, de... Szerintem lassan kimondhatjuk, hogy nem férünk be az 1 percbe. Nem igaz. Nem igaz. Ott nem halad. De nem fékez cserébe a sikánnál. Figyeld, úgy jött át a sikánon, mint egy kis isten. Visszaváltott. Meg volt a visszaváltás is 4 másodperc alatt. Ebben van fordulatszámmérő? Nem tudom, de húzatja neki a másodikat. Figyelj, a Nankang nagyon szépen tartott. Hát az izgalomban nem. Jó az illat? Nem rakta fel a 1 harmadikat? perc, 0,0 másodperc, 4,54. Pont nem fér be. Akkor neked be kéne. Kérlek szépen, a Nissan Navarrát tudja megverni, a Q-orét, az 1002-es sajátunkat, a Tuning Volkswagent, és jelen pillanatban 156. idő. Azért már kimondani is nehéz. Szép. Ütegesse kamerának! Óriási. Mármilyen tapasztalatot hallgassat meg tőle? Hallgass meg, és egyébként azt gondolom, hogy a Peugeot Ion 59 7-es idejét meg kéne azért még fogni. Valami kis tapasztalatot adj át a mosolyon kívül. 2 jó hírem is van egyből. Az egyik, váltani nem kell sokat, tehát gyakorlatilag az mindegy, hogy 2-esbe elmegy nagyon sok részen, aztán az egyenesbe egy 3-as szúrhatsz, de ez jó is, hogy az egyik kezed szabad, mert tudod fogni, ott van benne egy ilyen nagy fordulatszámmérő, az így repked jobbra-balra, azt tudod közbe fogni. Jani pont kérdezte, hogy van ebben, ezek szerint van, de nem kéne. Van, de egyébként úgy működik, de nincs párhuzamban a motorral, tehát Csak mutat ilyen értékeket. mutat, mindegy. Menjél, Úgyhogy- próbálkozzál. 1 perc 00400. A zene jó, egyébként. valami kellemes zene szól, az jó. Igen. Szóval kérlek szépen a Nissan Navarrát tudja megvenni, meg a Q-orét, meg az OT-s ladát. Nem nyílik? Úgyhogy Figyelj, nem tartom kizártnak, hogy ezzel lehet jobban menni. az 59 hét a Peugeot Ion, én még bízom benne, Jani nagyon azon volt, hogy nem lehet 1 percen belül menni vele. Nagyon De ott mennyi volt az volt most? 1 perc 00400. Lehet, biztos lehet egy percen Tehát belül menni. ha azt a 4 tizedet Lehet, ledolgozza. ez simán lehet. Úgyhogy, de nagyon viccesen nézett ki, és nagyon jó illata volt. Hát, hálás vagyok a szüleimnek, hogy nem születtem néhány évvel hamarabb. Ez az élmény már kimaradt, de hogy mondjam, nem bánom. Igen. Hát, de szép. Mondjuk a futóművel, na jó, egy kicsit objektíven nézve, a futóművel nem volt rossz, meg kell, hogy mondjam. Meg 4 tárcsafék van rajta, dolgoztak. Mondjuk annak semmi jelentősége nem Mindig volt. nem itt nyomott konkrétan, nyilván igen a féket. De lehet, hogy a 10 centi ültetés mégiscsak igaz. Mert nem dülöngélt. Nem dülöngél, és azért mondom, hogy a futóművel jó volt, ereje nincsen. De a futóművel jó 68 volt, és lótól mit várunk, ugye? arányaiban sokkal jobban kanyarodott, mint amennyire egyenesen ment. Tehát a kanyarokban tök jól el lehet vele fordulni, csak nem halad előre. Ezért mondta Vinyus is, hogy nézzük meg az OT-s lada idejét, és ugye azért annál 6 másodperccel jobbat megy. Mert ugye Annál lóerőben sokkal jobban egyformák, fordul. csak ugye az Ez megdülöngélt. sokkal jobban fordul. Igen. Úgyhogy És nagyon szépen látszik a zöldben a fehér autó, ahogy
Jánosunk száguldazik, hasít és fék nélkül átereszti a sikánt. Úgy hallottam, hogy picit a szinkronváltóba visszahelyezte a másodikat, minden fogat leszámolt. Erre szokta Péter barátom azt mondani, hogy néma csönd. Ő fölrakta a harmadikat, te szétforgattad. Én inkább forgattam. Na halljuk. 59 másodperc, Na. 112. Tessék, Fantasztikus. tessék. 1 másodperccel vagyunk a 1.4-es Polo olajfogyasztó mögött, viszont megvertük a Peugeot Iont, és a 154. helyre léptünk föl. Az jó. Már kimondva is sok. Már a megcsinált autómennyiség, tehát nagyon jó. Az az edzős Lada régen mennyit ment? Az edzős Lada az azért 1.6-os volt, az 56.3. De tudod, az ment egy picit az előre 1.6-os is, volt, meg igen. 120 ló. Igen, Tehát, hogy azért az ugye kétszer előre is annyi, mint ez De nagyjából. megmondom őszintén, ennek a futóműve nekem jobban tetszett, mint annak akkor. Aha. Tehát ez sokkal jobban fordult, mint az a Lada akkor. Na. 59-100, tehát oda vett. Ugye? Mondtam, hogy jó a zene, kellene Van zene, valami szól kis benne. indiumdisunk benne? Nagyon jó, tényleg. És közben jobb kell a forlatszám. Igen, mondtam, hát nem? És a nagyon szép még, tudod, ez a illatosító, ez tényleg egy felhő, ami képződik. Itt amikor kanyarodtam, ez így belobog elém, és akkor ugye nem látsz semmit, tehát mész a nagy semmibe. A jobb kanyarba úgy érzésre ment. Érzésre kell menni, igen. Futóművet nagyon dicsért a Csabi. Jó, és ha ezzel lenne egy jobb gumi, szerintem még jobb lenne, Nem, mert szerint én azt mondom, hogy egyenesben nem megy annyira fordulni, ja, egész jó igen, fordul. igen. Tehát gyakorlatilag mindenhol el lehet vele fordulni most. Tehát, Igen. A vége 59-100 lett, tehát még a Peugeot Iont megfogta, és majdnem Vinyus 1.4-es pólója mögött van. Tényleg, ezzel még lehetne most gyúrni, csak hogy egyikünk sem meri ilyen autókat így ütni, vágni első pillanatban, de ebben meg szerintem bőven van, csak furcsa volt elsőre. Mondom, az a jó hír, hogy a srácok ígérik, hogy erősebbeket hoznak meg. Első minden tuningként levenném a Wunderbaumot, mert akkor már látjuk a jobb kanyart. plusz pálya. Hát meg ahogy a fordulatszámérőt, mert tényleg a kör felébe ezzel vagy elfoglalva, jé, átment a fordulatszámérő. Láthatóan másképp indult el a két pilótánk alatt a kocsi, hiszen Csabi esetében még a kerekek is kipörögtek. Nyilván ezáltal a gyorsulási érték is Csabi nevéhez fűződik, méghozzá 4,324 ezreddel. A téli gumi nem dobott hozzá az eredményhez, ezért az első kör sajnos sokkal rosszabbra sikeredett. Érdekesség, hogy Csabi a csúcssebességi adatban is nyer, méghozzá 119,73 km/h-val, ami összességében nem is olyan rossz eredmény. Mi mutatja legjobban, hogy nem volt elég a gumi? Az oldalgyorsulási érték, amely mindössze 0,96 G. Az Asztava Jugo esetében Csabi köréből tisztán látszik, hogy bár jobban kapta el a rajtot, mégsem bízott a sikánig a kocsiban. A 0,60-as gyorsulási értékünk nem jelentkezett, ugyanis a kocsi mindössze 58,85 km/h-ig gyorsult. Vicces érték az oldalgyorsulás is, amely az eddigi legalacsonyabb, mindössze 0,64 G. A hosszú egyenesben Jani majdnem 88 km/h-t is kihozott az összvérből, és hiába ment Csabi 1,3 méterrel kevesebbet, Jani nyerte a párharcot. Tetszik, hogy hetente felcsavarjuk az aszfaltot? Ha igen, légy a csapatunk tagja és iratkozz fel a csatornára. Még egy mozdulat és sosem maradsz le egyetlen új köridőről sem. Jó van, srácok, hát örülök megint annak, hogy igazániból két nézői autó és az egyik ráadásul egy nagyon híres magyar sportolóhoz kötődött, úgyhogy köszönjük nektek is, hogy itt voltatok. Kövessetek bennünket minden egyes lehetőségen, YouTube, Facebook, lájkoljatok. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője.